Na. Hello Stock, hello mindenki! Itt vagyunk Astreoson. Elég régen csináltunk videót, vagy készítettünk. Gamma 4-et nyomok, mert sötét van. Ezt elmegyünk csak a Klüklops bossra mennénk, meg hozzávaló 3 artifaktért. Majd a Medusa meg legközelebb. Mit keresek különben? De hát az a... nem Teklában vagy? De hát az a replikátorba kéne. Itt mászkál ez a Oviraptor, kiszedtem belőle a tojást, túl könnyű. Sárkánytojásokat beraktam a ütőbe. Nekem se 100-as a ruhám, de nem számít. Teljesen jó. Ja. Akkor szóljál, kész vagy. Én már mindjárt. Kell egy 100 lőszer, viszek azért lőszert is. Nem kell a legjobb puskánk. Ez a 2. .288-as elég bőven. Akkor mit? Megvan nálad a piroméned? De azt hol raktad? Enyém az megvan. Enyém az megvan. Melyik kell nekünk? Oda. Hol vagy? Mikor mehetünk? A Brute? Vagy mi kell? Zephyr, Brute, meg a Pak. Az a 3, ugye? Kiveszem a halamat. Úgy a ilyen Oviraptor lesz. Ott a vízbe. Meg kéne rakni követ, hogy bele fog esni a vízbe. Várjál, már itt a raptor. El kell súlyoznom. Elment. Hol vagy? Nem te. Az Oviraptor. Most már piros, jó van, nem megy arrébb. Mi? Úristen, hát... Akkor nem súlyoztam le. Gyere meg, kövessél? Kövessél? Belefullad. De egy hülye ez. Még mindig a vízben vagy? Nagyon nem tud jönni pedig. Szép lassan jön. Adok neki tojást még, hogy vegye fel. Ezt hagyja neked itt. Jöjj, haver. Vedd fel. Nem te.
Ja, az Oviraptornak mondom, a felvette, de csak nem megy most már tovább. Jó, hát. Hát így minden, magamba is néha meg, neked is mondom, meg az Oviraptornak is mondom. Felszerelem én is a halamat. Akkor legyen nálad egy kis element is. Hát egyelőre elég szerintem, de hát majd ha kell akkor nálam van bő. Nálam lesz bő. Lesz bőven. Meg legyen kripoldalék. Ja, azért viszek gyógyszert is tényleg, hát akár. Legalábbis, ha megtalálom. Itt van. Lehet, hogy nem kell. 3 gyógyszer, jó. Oké. Kész vagyok. Oké. Mivel jössz? Hát ide megyünk a Devil, itt van. 22:43. Az nincs messze. Nem tudom hol van. Valahol itt van. Na. Térkép szerint jössz utána? Jó. Jó, hát vagy. Csak be vagyok jelölve. Mit mondtam? 22:43. Az hol a francba van? Valahol itt vagyok, 24. Valahol itt van. Csak nem tudom hol. Ja, te még otthon vagy? Jó, hát mindegy. Én meg nem bénázottam. Még ideje szerint csak megtalálom. Pedig valahol itt kell lennie, hát de béna vagyok. Még mindig otthon vagy? Jó. Én még nem találom az ajtót. Megkeresed, valahol itt van.
Ballangajtó, hol kell bemenni? Hát mit tudom én? Szerintem egy épület, nem? Lesz ott egy épület előtte. Gőzöm nincs most így hirtelenjében. Jó, hogy nem ismerjük a térképet. 22, 43. Hát hallod? Nincs. Valamiért. Valamiért. Lehet aztán jó mondtam a koordinátát. Hát a 22-43 környékét írtam fel. Na jó, de az akkor is észre kéne venni a szállat. Majd ott leírtam a... Nézd meg ott előtted a kis füzetet, hogy te írtad le arra a papírra. Nézd már meg. Hát, ha nem jól mondom. A 23, 43. Hát pedig ott vagyok 23, 5, 43, 6. Pakosgatok, de én vagyok. Nincs. Te se találod? Mennék az artéfa... Tessék? Azt te írtad le pedig. Mennék az artefaktra, de már itt megakadtunk az elején. Azt lehet, hogy megtaláltam. Megvan. Itt van. Nehézkes volt nagyon. Na. Most már csak itt kell megtalálni. Várjál már. Nem látok. Ilyen sötét van itt, vagy mi van? Adok egy gamma 4-et, mert hát ha jobb. Ennyi, előjed őket.
Itt mögötted. Nézz előzem. Jó, mindegy. Itt egy bogár van csak. Akkor át, megyek kicsibe. Veszek be egy puskát, addig. Jó. Akkor kirakhatod. Itt ülök és ott képen meg ott maradtam. Itt mondjuk nem tudom merre kell menni, de mindegy. Lehet, hogy minden út oda vezet. Nem lehetséges? Ja, itt visszajött, ez az nem jó, mert itt van, ez vissza. Ez vissza, mert ott adta a bogár, meg a kis lyuk. Itt meg, és akkor nem ülök az állaton, hallod, elmaradtam. Jó, menjél. Valamit csinálj. Átugrottál? Sok mindent még nem csináltam. Nem kellett. Na. Jó. Várjál. Milyen szín? Na, sok minden. Volt benne valami? Jó. Menjél arra. Arra jó. Már itt lesznek még itten valami. Oké, azt elveszem én. Nem sok minden. Nem. Hol a izém, te? Elszaladt? Állj már meg! Mert biztos támadsz valamit, és akkor ez is oda megy segíteni nekem. Akkor mit szargálsz? Na jó, megvan? Akkor az egyik megvan, jó van. Akkor kimehetünk innen. Kiviszel? Mert téged követ? Hogy... Mi van ezzel? De meg van őrülve. Vándorláson van? Vagy mi a franc? Állj meg. Ez vissza. Várjál. De nincs vándorláson szerintem. De elveszem, mert ez közveszélyes. Közben cigiszünet van. Mindegy, valóban kimegyek. Másik a szólva. Brute, akkor oda kéne menni a... Ahol kéne menni, ahol az element van. Csak az nem... Annak mi a neve? De az mi a neve?
Nem tudom mi a neve, gőzöm nincs. Poki, nem Pokintos. Terokis vagy mi az? Korintos. Terikos? Terokos? Jó, akkor oda megyünk valahol, tök mindegy. Jó. Jó. Végülis itt a pak, mehetünk a pakhoz is először, mert az itt közelebb van. 67, 63. Megyek, megyek. Megyek utána. Ja, nekem is. Jó, ez nem érdekel most. Ja. Itt van, ahol én vagyok szerintem. Nem biztos. De lehetséges. Ez az? Na, szerintem ez az. Na, jó, mehetünk. Hát figyelj, szerintem szaladjunk, nem kell itt harcolni. És akkor van ilyen repülő valami, denevér, féle vagy mi az. Nem foglalkozunk, elszaladunk. Itt is szaladjunk. Ugorjunk, szaladjunk, nem állunk meg. Arra kell menni? Ja. Most nem látlak, jó? Előttem vagy. Ne gyerek, csak néha nem látlak, na. Itt ilyen nagyokat kell ugorni. Ja. Meg se állunk. Közben összelavultam. Persze. Követésbe vagyok nagyon, már meg is először. Lába, mi az?
Kicsit lagolászok, ja vissza. Jó, de te előttem vagy. Nem tudom hol vagy. Már látlak. Hoppá, tekkelek, mind. Ordibáljatok, úgy csinálunk meg. Hát gondolom lefele kell menni. Én meg vagyok. Aha, már ott lesz szembe. Már látom is, hogy ott van. Nem tudom. Itt vagyok. Más nincs, amit fel lehet itt venni? Nincs semmi. Nagyon lagol el szok itt össze-vissza. Ennyi volt. Második megvan. Következő a... Ugyanide vissza kéne menni. Ahol voltunk. Nem mindegy, valahol mehetünk a másik oldalra is. Nem tudom. Ja, de itt van egy karnó, te hallod? Meg az olyan ilyen korrupt marhák. Hát a 48-50. Abba az irányba. Esik az eső. Mindegy, ott leszállunk. Mert valahol itt van. Itt kéne lenni, ahol most vagyok. De én össze akarom szedni a sárkányomat, nem jövök vissza érte.
Itt bemegyünk a vízbe, itt a parton. Hát, állj meg. Meg nem halok, mert tekluában is vagyok, meg mit tudom én, de... Hát de most nem akarok már visszajönni. Ja, el kell rakni ezt a izét is a válladban. Akkor van elemented? Jó. Ezt megint megkeresni arról. Mit mondtam? 48, 50. 48, 51-nél vagyunk, úgyhogy valahol itt van. Jó. Itt lesz szerintem, nem? Valahol. Kockán. Jó. Ott van, igen. Ha minden igaz, jó. Jó helyen vagyunk, igen. Jó. Itt merre lesz, azt már nem tudom. Kicsit pihenek. Elpulom a redőt, mert pont a semembe süt a nap. Visszajött a... Elmentél? Jó. De nem látlak. Nem mentél át, mögöttem vagy. Ja. Vannak mögötted ilyen elektromoskák. Vannak itt ilyen dunkeszok. Ezek is megtámadnak. Ezek nem van nagyok végül is, 90-es. Milyen hangok vannak, hogy mit tudom én. Lehet, hogy milyen vagyunk, aztán sebzi a bazilót.
Sebződik. Ja, jó. Akkor visszamegyek. Jó, oké. Szedd fel. Ja, mi van, aztán sebződünk. Szerintem. Itt is van egy. Oké. Ide segítség kell, mert itt sokan vannak. Ó, megettük. Beakadtam, mert a rébész nem tudok elmenni, hát itt az kő. Ott egy moszha előttem látom, kettő. Egyik a tiéd, a másik a enyém. Mondjuk egyet harapunk, na mindegy, nem baj. Egyik az 260-as, másik 180-as. Egyik már messze eltek az egyiknek. Ennek is jó, ennyi volt. Na. Lassan odaérünk, remélem. Nem. Itt nincs semmi? Nem látom már, hogy van-e van. Jó, akkor menjünk, nem érdekel. Annyira nem érdekel a... Szerintem menjünk el balra. Nem? Hát onnan jöttünk, onnan jöttünk fentről. Akkor fentről jöttünk, lefele megyünk.
pihennem kell. Ki van fáradva. Itt vagyok. Ott? Igen, ott a lilánál. Igen, ment fel. Igen. Akkor menjünk be. Egyes, ez a... Feltartja a kezét. Nem? Meg van rá egy kard. Második... Ijász, ez az Ijász. Itt van. Igen. Az a római katona... Igen, ez. Remélem. Nem, a 3-as van írva. Nézd már meg. Akkor nem a... Valami nem jó. Nem tudom. Igen. Második az Ijász. Akkor nem jó római katonát csináltál. Ez a római katona, ez. Igen? Jó van, meg is van akkor mind a 3. Megyünk innen? Hogyan mit csináljunk? Megyünk bosszra. Haza kéne menni. Csak nem tudom. Gőzöm nincs. Valóban. Mindegy, valahol. Szülessünk meg. Hogy szülessünk meg, teleportáljunk. Mit nézel? Hát megnézem a térképen. Hát arra kell menni. Itt nincsen véletlenül... Itt van egy teleport, te. Jó helyen vagyunk. Egyik szövünknek a... Hol vagy? Itt van egy teleport. Ez a Timbálnak a izéja vagy. Itt a teleport. Na, öpszi.
portja? Oké. Itt vagy? Meg vagy? Jó. Menjünk a csibe bázisra. Oké. Jó. Csak nem töltötte be a kép. Nekem még itt a házat nem töltötte be. Jó, elrakom a halamat, meg mindent, ami nem kell. És mehetünk is. Ezek nem kellenek. Vigyek páncélruhát? Flekket? Vagy jó ez a tekruha? Én tudom, én... Megértek? Nem lényeg. Nem veszem fel, de hát ha kell, akkor véletlenül. Jó? Oké. Az a lényeg, puskák legyen, mert felbe kell lőni. Legyen nála az artifakt. Megmondom mindjárt, hogy mi kell még, jó? Mert nem tudom, mi kell. Ennek itt be vannak búgolva, hallod? Ja. Mi van veletek itt? Jó, akkor itt van. Aha, akkor kellene megalodomból. Megalodom fog. 10 darab. Tedizimor. Ja, jó. Megalánia. Mindenből 10. Megalánia. Megvan. Spino. Tila. Karom. Oké, akkor jöhetsz. Legyen nálad azért sörre, ennivaló, innivaló. Hát hozd azt a... ennyi kell. Ja. Remélem. Hát az úszás közben, vagy nem tudom. Hát mindegy, nekem hoztam páncélt, úgyhogy de hát az sem 100-as, az a kesztyűm, nem baj. Nekem jó ez, majd kicserélem akkor páncélra, lekre. Jó van, gyere, hozzám flekket, nem kell neked tekruha. Ja, még nem is mutattam a szerver különben. Astreos 6018. Jó. Oké. Hát mi úgysem megyünk oda közel hozzá. Ó. Hozzák flekket. Jó van, akkor ne hozzá.
lennék. Transmitter. Itt van egy csomó terizoló, kövesd őket. Oké. Jó. Igen, rak be. Mert van? Jó. Akkor ez az alfa, ugye? Alfa. Akkor induljuk. Indíthatom? Jó. Ott a Rexed, jó? Majd arra visz. Hát egy Rex van. Puskád van, remélem. Jó. Ja, már itt izél. Mit csináljak? Ha jöjjön ide, hát hagyjál már. De ne... Az a lényeg, hogy maradj ott, ahol vagy. Megüt őket akkor. Ja, ja, ja. Na. Csak itt elakadtak, hogy mi van ezekkel. Arra már meg akkor... Vagy miért nem aleszik? Hú, basszus. Nem tudok elindulni. Csak akkor gyere közelebb. Ja, lehet, hogy lag is volt szerintem. Gyere már ide. Te. Várja. Megpróbálok távcsövezni, de... Jó, de lassan indulnak el, oké. Csak innen el kéne mennem, menj már, miért jött ide? Jó, de akkor hogy fogod lőni a fejét? Ha itt vagy, meséld már. Fejbe kéne lőni. Tudom. Hogy? A fejét, vagy szemét, vagy mi, hogy mondja? Igen, igen, csak azt, jaj, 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 jaj. Nem lenne akarják ezek ütni, ezek a marhák, hogy mi van ezekkel? Annyira nem jók ezek a terrik itt valamiért. Lehet, hogy a Rexek jobb lettek volna. Csinálnak ezek valamit? Valamit csinálnak, de hát... Nyomok egy agresszió. Az az, agressz. Most mi van, azt sem tudom hol vagyok. Bazd meg.
Ő sebzi őket, de hát a fele nem ér oda hozzá, az a baj. Hát, hiszen az első ütik csak. Lehet, hogy tennem kéne egy kört velük, vagy vegyék körbe. Így lehet, hogy jobb haj. Nem akarják csinálni ilyet. Most mi van? Megállt a kép? Hát az is megállt. Jó. Baszhatom. Lőjed. Most nem tudom, mi történt különben, hallod? Szerintem. Ah. De hát el is áll. Mi van? Szerintem jóval később szólt a füttyis, basszus. Nem tudom, mi van. Nem tudom, mi van itt különben. Sebződik egyáltalán? Hát leszállok, basszus, oda megyek. Kerülök egy terráló terkészére. Melyek ezzel, hallod? Hát a röhely, nem tudok kiszelmenni, mert de idáig nem csináltak semmit, hallod? Mi volt velük? Búgosak voltak? Ha? Hát tudom, amit a búgosak lettek volna. Jó, hát nem kell folyamat annyit lőni. Állj, akkor ne lőjed, vagy én lövöm. Menj oda, harapjad már. Menj, harapjad. Úgy. És nem tudom, mi van különben ilyenkor. Harapjad, te csak ne álljál meg. Hát ezek nem csinálnak semmit, basszus. És attól még kéne nekik, nem? Valamit csinálni. Hát de ez se ütöget folyamatosan, nem azért mondom, hallod? Most nem is fütyültem. Ja, jó. A jutim is agresszív, basszus. Mi? Mert csak akkor megy, ha leglövöm. Jó, hát le kell mennem, hagyjál már fel. Ha... Te harapjad, most már fejbe lövöm, harapom. Maradjál már.
Jó. Telik ide, nem... 50. Vagy én lövöm. Nem kell szerintem ezt mindig lőni át. Mert most fehér akkor sebződik, szerintem kábulatban van, nem? Csak az a teherik, ezek nem csinálják se, nem csinálják se. De te harapjad, mikor csinált. Sebződik. Ha fehér, akkor sebződik. Hát üti pedig. Csak sok élete van neki, lehet, nem? Hát ütik, de rengeteg élete van ennek a szarnak. Nem jók ezek a telik ide, basszus. Nem fog sikerülni, hallod? Ja. Ja. De jó, azt adjál már. Jó, de te harapjad. Nem, mert közben lőm, hát hogy... Hát de alig megy, nézd már meg, hát vagy nem tudom mi van ez. Hagyjál már. Szerintem itt lag is van néha, vagy nem tudom mi van itt, búgos az ember? Ha? Te csak harapjad. Nem jókat törik valamiért. Na jó, van, tudom. De hogy vigyem őket? Engem kövessenek? Nem, hát a jutit, jó, a jutit, alébb meg akkor. Na. De nem a jutival mentem addig, na mindegy. Basszus. Elég, lehet, hogy rossz helyen vagy, de egy szórakozok. Hol a izé? Az. Na az van itt lag, vagy mit tudom mi van itt, nem tudom mi van, de gáz a helyzet. Ja, most jobban körbevették már talán, nem? Jó, hát maradjál nyugtalan. Jó van. Itt is agresszívan van. Most kell harapni. Mi kész?
Jó. Jó. Gyere már ide. Adjál már lőszert. Vagy rakd be a rexedbe, vagy valami. Nekem meg 20. Ó, elmentél. Hú. Ha. Jó, oké. Mehetsz harapni. Ennek sok élete van, tudom. Ja. Jó van, csináljad. Takarékoskodnom kell a lőszerre is, bassz. Most mi van? Nem neked az lefeküdt? Vagy mi a franc volt vele? Jó, csak pont olyan helyen van, hogy meglőjelek téged. Ja. Hát fekszik a földbe a feje, hagyjál már. Hát én úgy látom, hogy lent fekszik, hallod? Na hol van? Hát én nem úgy látom, hagyjál már. El van dőlve. Hát én nem azt látom, na mindegy. Nem sokkal. Most jobban sebződött. Hát kurva kevés az idő. Na ja, menj előttem, basszus, hallod? A fején mászkált a pászta, hallod? Most már nem. De először, nem tudom miért nem sebződött ez a rohadék különben. Jó, csak el kellene a másik irányba, hogy meg tudjam lőni. Be tudjam lőni. Megvan? Ilyenkor az van, oda kell szaladnom, itt az element. Ez a piros. Aha, ja, csak hát van messze van. Egy perc, amíg oda szaladjak, hallod? Hát ilyet. Ide jöttem, megvan.
Nem kell visszamennem oda. Nem, az elején nem tudom mit történt. Az vége utolsó 3-4 percben tök gyorsan ment le az élete. Először mi volt vele? Nem tudom. Előtt egy csomó elementet volt nálam is mondjuk. 700-at biztos adott. 750-et kb. Hát adott egy fejet. Alfa. Hát a izéba volt benn, úgy nem ad semmit. Hát csak azért volt, hogy itt voltunk. Ennyi volt, hát jó volt. Ó, basszus. Nem tudom az elején mi volt, hallod? Ezek se támadták, de az se ütögetett az elején, valamikor ott át. Úristen. Semmi. Ez nem ad semmi jól. Hát ez nem story map, úgyhogy. Ez az onnan szedik, hogy megveszik a módot. Na jó, ennyi volt akkor. Megvoltunk? Nem működött sem. Na, oké. De hát én ott szaladgáltam a földön, de semmi. Nem volt veszélye, csak sok élete van, az a baj. Na, mindegy. Alószolok.